Kostinnak a Bulldogs csapatot sikerült legyőzni. És hát itt mindig egy Kostin, ezeken a meccseken, hogy elég rövid az idő, és egy kapolóból az nagyon nehéz teszi a dolgot, úgyhogy ettől kell tartani. Voltunk két meg lehetőség, hiszen egy szervezett csapat volt, gyakorlatilag a Tisza-Füledre épült, a játékosok ismerték egymást, kellemetlen azok bennük, hogy sok ilyen gyors gyerek volt és gyors játékos, és bizony erre rá is játszottak, hiszen kontrában játszottak. Szerencsére mi gondolatív játékunk javult, és ezáltal a labdabirtoklásra is egy időszakban felvettük a versenyt, amikor elkezdtünk kapkodni kicsit, akkor főleg a gól után, akkor időnként ezelőtt rátudták aludtatni az aparatukat, de tulajdonképpen az idő rövidsége miatt éreztem veszélyesnek a dolgot, nem az ellenfél miatt elsősorban, hiszen 90 perc alatt egész biztos, hogy ezt a meccset tudtuk volna hozni, legalábbis úgy éreztem a tudás különbség miatt, de mint mondottam, ez az 50 perces dolog volt teljesen más. Összességében a mérkőzésen az történt, amit láttam. Kis időszakában volt az, amikor gyengén adtuk elő, de tulajdonképpen nem volt veszélybe ez a 3 pont.